hard, hogy ezt befejeztem. Isten, figyelj, de van én tök jó. Az lesz. Ó, visszadom, most kéne földörölni vele. Hozom vizeset. Szimpancsat fölfele. Hallod? Most mit vagy kiborulva? Az 60 cent borult ki összesen. Nem az a lényeg, hogy mennyi borult ki. 60 p borult ki összesen. Menj hozzá simán. Hát akkor mi a lényeg? Bocsánat. Ha a whisky, az kijön belőle. A whisky kijön, nem az a probléma, csak hát én sajnálom. Ja, hát azt én is, baszki. Milyen fasznak burítottad ki volt? Töltsél neki, Krisztián, arra. Sajnálod, baj. Te madár. Hallod? Kiborult egy ilyen negyed korty. Egy nyelvhegynyi. Ezt azért húzd le, Adam, miatt még tölteném a 10 éves Ja. tarékit, azért nyom le, jó? Semmi. Én haragszom. Klaudia, nézd le. Te bugócs, bazd meg. Mit törősz még vele? My best friend. Ne törődj el. De ne törőd, már jó van. Elkopik az asztal, annyit tőled. Te, azt mondtad, nem töltesz, van itt tört. Na mivel te vagy itt, te vagy a vendég, most megdöglő. Jézus Mária! No problem, money. No problem. Kimozdult rá egy 50-es. Hol a forra? Egy vége, 10 perc csinálsz vele. Hát vége van. Hol a forra? Azt a leborult barcás kurva ékszent. Barca, csak a Barca, így. Hala Madrid. Ádám jön, Magyarországról jön anyukája, testvére, meglátogatják. Első vacsora egy hét után, prezzo. Kassa jön hátra a mosogató részlegre. Mosogató részegre. Mostogató részlegre. Roland, please translate Hungarian. What? Drinking. Mit iszol? Mit iszol? Ne iszol, te böszme. Jó, mindegy. Böszme. Adam, do you mom? Sisters? Mit iszol, please? Mit iszol, kérlek? Kassa. Hi! Mit iszol? Roland, translate? Really? Translate? Yes, why? One glass vino. Hallod, már bezártuk volna az éttermet, erre megjelenik Novák. Ja, 10 kód asztalon. Hallod, 10 volt zárás! Nem, várjál, 10 óra kód asztalon foglalva. Az még 11 órakor ott ültem a izébe. 11 órakor még ott ültem a bejáratnál. Mert nem volt asztal, mégse volt.